Állj meg egy pillanatra. Mert ha ezt valóban megérted, semmi nem tudja többé elvenni a békédet. Sem a kritika, sem az árulás, sem a csalódás. Létezik egy kulcs, ami erőssé teszi az elmédet, könnyűvé a szívedet, és stabilá a lelkedet. És ez most kezdődik. Nem számít, mit tettek veled eddig. Nem számít, mit mondtak neked, vagy mi történt körülötted. Ha még mindig megremegsz szavaktól, viselkedésektől, vagy az élet meglepetéseitől, az azt jelenti, hogy még mindig átadod az irányítást. De ezen lehet változtatni. Az ősi bölcsek már tudták. Az igazi erő nem abban van, hogy hangosabb vagy, hanem abban, hogy megőrzöd a középpontodat a káoszban is. Nem arról van szó, hogy el kell fordulnod a világtól, hanem arról, hogy keresztül tudsz menni mindenen tisztán, bátran és határozottan. Az az elme, amelyik tudja, mit érez. Az tudja, hová lép. És aki tudja, hol áll, az nem csúszik meg könnyen. Az első lépés ez. Nevezd meg, mi az, ami fáj. Szereld le, ami benned feszül. Nem lehet kezelni valamit, amit meg sem tudsz nevezni. A fájdalom az űrzavarban nő. Azt mondani, hogy rosszul vagyok, nem segít. De azt mondani, csalódtam, mert olyan elvárásaim voltak, amik nem teljesültek. Ez mindent megváltoztat. Ez visszaadja a kezedbe az irányítást. Kezd itt. Mielőtt reagálsz, állj meg, és kérdezd meg. Mit érzek pontosan? Mit ébresztett fel bennem ez a helyzet? Ha kell, írd le. Egy egyszerű füzet a legjobb tisztító eszközöd lehet. Düh, sértettség, félelem, féltékenység, bizonytalanság. Ha nevet adsz neki, leveszed róla a súlyt. Ha megérted a mintát, abba hagyod a világ hibáztatását. Rájössz, hogy nem is a másik viselkedése az, ami fáj, hanem egy benned lévő seb, amit még nem gyógyítottál meg. Ez Carl Jung egyik legnagyobb felismerése. Amíg nem tudatosítod azt, ami belülről irányít, addig sorsnak fogod nevezni. Az erős elme nem menekül attól, ami zavarja. Figyel, megfigyel. Szétszedi a kiváltó okot. Idővel ez elveszi az események hatalmát feletted. Ha ma valami megsebez, ne siess visszatámadni. Siess inkább megérteni. Mert csak a tisztánlátás után fogsz megérteni egy fontos igazságot. A legtöbb dolog nem is rólad szól. Az emberek abból reagálnak, amit hordoznak magukban. Aki kiabál, támad vagy lenéz, gyakran csak a saját fájdalmát próbálja enyhíteni. Nem rólad szól. Arról szól, ami belül égeti őt. Ez is Jung egyik alapgondolata. A másik gyakran csak tükre annak, amit még nem értettél meg saját magadban. Ezért ahelyett, hogy mindent magadra vennél, egyszerűen csak figyelj. Legközelebb, ha valaki megbánt, lélegezz mélyet, és gondold ezt. Ez az ember belül vív harcot. Csak ez a gondolat mindent átformál. Leveszi rólad a terhet, és visszaadja a felelősséget annak, aki nincs egyensúlyban. Ez nem azt jelenti, hogy mindent szó nélkül el kell tűrnöd, hanem azt, hogy nem mindig te vagy a probléma. Néha a béke nem a helyes válaszban van, hanem abban, hogy nem cipeled tovább azt, ami nem a tiéd. Gyakorold ezt az apró dolgokban. A durva viselkedés a forgalomban. Egy kolléga éles hangneme. Egy üres kritika, ami a semmiből érkezik. Ahelyett, hogy haraggal válaszolnál, válaszolj tudatossággal. Figyeld meg, mi is történik valójában. Meg fogsz lepődni, mennyivel több békét tudsz megőrizni, csak azáltal, hogy megváltoztatod a nézőpontodat. Most képzeld el, hogy ez a hozzáállás a részedévé válik. Hogy nem sértődsz meg olyan könnyen. Hogy nem kell mindig visszaszólnod.
hogy nyugodt tudsz maradni, még akkor is, ha minden körülötted feszültté válik. Ez túlmutat az érzelmi intelligencián. Ez a lélek érettsége. De ez az érettség nem hullik az égből. Fel kell építeni. Gyakorlással. És a legfontosabb edzés az elmében kezdődik. Létezik egy módja annak, hogy felkészülj az élet küzdelmeire, még mielőtt megtörténnek. Mert ha előre megérted a helyzetet, nem kell harcolnod. Már nyertesként lépsz be. Ez ismét kapcsolódik Carl Jung egyik nagy tanításához. Amit nem nézünk szembe magunkban, azzal találkozunk majd a sorsunkban. Ezért a megfelelő belső látás mindent megváltoztat. A legtöbb, amit mások mondanak, valójában nem is rólad szól. A támadások, a kritikák, a lenézések gyakran csak tükrei annak, amit a másik fél él át, nem annak, aki te vagy. És amikor ezt tényleg megérted, valami megmozdul benned. Abba hagyod a reagálást. Abba hagyod, hogy minden fájjon. Abba hagyod, hogy mindent magadra vegyél. És elkezdesz távolabbról látni, tisztán, empátiával, csendesen. Szeretnéd ezt alkalmazni? Legközelebb, amikor úgy érzed, hogy lekicsinylik, lebecsülik vagy megtámadják, állj meg egy pillanatra, lélegezz mélyet, és kérdezd meg magadtól, mit próbál ez az ember elrejteni? Mit próbál pótolni? Ez a gondolat megtöri a harag körét. Visszaadja neked az irányítást. Nem reagálsz. Te választasz. És ez a választás erő. Kezd el kipróbálni egyszerű helyzetekben. Kaptál egy éles kritikát? Ne védekezz. Figyelj! Valaki kinevetett egy hibád miatt. Lehet, hogy a saját kudarcait próbálja takargatni. Ez a nézőpontváltás megakadályozza, hogy magadra vedd azt, ami nem a tiéd. És még valamit ad. Bölcsességet. Nem áldozatként, hanem mint valaki, aki mélyebben lát. A legerősebb pajzs az értés. Ha felismered, hogy a másik agressziója valójában zavarodottságból jön, vagy rendezetlen fájdalomból, akkor meg tudod védeni magad anélkül, hogy védekezned kellene. Nem pazarolsz többé energiát olyanokra, akik még nem tanulták meg a békét. És lassan olyan emberré válsz, akinek már nem kell magyarázkodnia, nem kell bizonygatnia semmit, és nem kell mindig igazolnia a döntéseit. Mert a belső békét hangosabban beszél, mint bármilyen zaj, ami kívülről jön. Nem kell megvárnod, amíg minden összeomlik, hogy megtanuld, hogyan maradj erős. Az erős elme megelőzi a bajt. Rendet teremt a nyugodt időkben, hogy ne vesszen el, amikor minden feszülni kezd. Van egy egyszerű, de átalakító gyakorlat. Premeditatio malorum. Tudatos előrelátás arra, hogy mi sülhet el rosszul. De figyelem, nem a félelemről szól, a tisztánlátásról. Aki már elképzelte a legrosszabb forgatókönyvet, teljesen jelen tud lenni, amikor eljön az idő. Nincs kétségbeesés. Csak figyelem és nyugalom. Minél felkészültebb vagy, annál kevésbé tud meglepni az élet. Szeretnéd most kipróbálni? Vegyél elő egy papírt, és írd le. Mi az, ami ma kizökkenthet engem? Lehet egy késés, egy kritika, egy saját hiba, egy nehéz beszélgetés. Most írd mellé. Hogyan tudnék nyugalommal válaszolni erre? Ez a gyakorlat előnyt ad az ösztönös reakcióval szemben, mert megelőzöd az automatikus válaszokat. És ahol eddig robbanás volt, ott most tudatos válasz születik. Edzd az elméd még a becsapódás előtt. Erősítsd meg a belső alapod, mielőtt a szél megérkezik. Ez a titka azoknak, akik nem bugdácsolva élnek. És lassan ez szokássá válik.
Elkezded előre érezni a saját belső ravaszaidat. Tudod, hol szoktál elesni. Ezért időben előkészíted a talajt. Nem kell sok idő hozzá. Csak szándék. Útban a munkába. Egy találkozó előtt. Ébredés után. Elképzeled a lehetséges helyzeteket. Hogy teljesen jelen legyél a valóságban. És amikor valóban megtörténik, már átélted azt korábban. Nem veszted el az irányítást. Nem zuhansz össze. Nem kell harcolnod a győzelemért. Mert már győztél, amikor felkészültél. Győztél, amikor úgy döntöttél, hogy nem adod a békédet mások kezébe. Győztél, amikor megtanultad a választ még azelőtt, hogy kérdést kaptál volna. Amikor érezted a kiváltó pontot, és ahelyett, hogy rányomtál volna, hatástalanítottad. Ez a csendes edzés azoknak, akik nem akarnak a körülmények rabjai lenni. Akik nem akarják, hogy csak a külső nyugalom hozza meg a belső egyensúlyt. Akik megértették, hogy a világ nem fog lassítani. Ezért úgy döntöttek, hogy ők nem vesznek el a tempójában. Ez a valódi béke edzése. És nem csak akkor, amikor minden rendben van, hanem főleg akkor, amikor minden csak egy hajszálon függ. Mert könnyű tartani a nyugalmat, amikor senki sem provokál. Könnyű nyugodtnak tűnni, ha minden támogat. Az igazi próba a káoszban jön. A provokációban. Az igazságtalanságban. A váratlan zuhanásban. És pontosan ott, abban a pillanatban fedi fel magát a csendes felkészülés. Aki edzett előtte, nem reagál hirtelen. Lélegzik. Figyel. Választ. És ez a sötétben meghozott választás különbözteti meg azt, aki csak túlél. Attól, aki tudatosan él. Nem minden provokáció érdemel választ. Nem minden sértésre kell reagálni. Létezik egy erő, ami nem csap zajt, de nagyobb hatása van, mint 1000 szó. Ez az erő, a jól alkalmazott csend. Amikor úgy döntesz, hogy hallgatsz, nem félelemből, hanem bölcsességből, akkor azt mutatod. Nem kell más szintjére süllyedned ahhoz, hogy megőrizd a méltóságodat. Néha valaki csak provokál, abban reménykedve, hogy felrobbansz, védekezel, magyarázkodsz. De amikor csak megfigyelsz, valami megváltozik a helyzetben. Aki irányítani akar téged, elveszíti a hatalmát, és te egészben maradsz. Ebben a kontextusban a csend tudatos választás. Nem sértett büszkeség, nem menekülés, hanem önuralom. Mintha szavak nélkül mondanád, nagyobb vagyok ennél a helyzetnél. A gyakorlatban ez az apróságokban kezdődik. Egy odaszúrt megjegyzés, egy burkolt szúrás, egy próbálkozás, hogy kibillentsenek csend. Lélegzet. Megfigyelés. Ez nem passzivitás. Ez jelenlét. Nem nyomod el, amit érzel. Csak te döntöd el, mikorra, hogyan és mennyit érdemes kimondani. Ez a döntés energiát spórol. Megőrzi a békédet. És felépít benned egy olyan tekintélyt, ami nem kiabál, de mindenki érzi. Idővel észreveszed. Minél kevesebbet reagálsz mások zajára, annál jobban hallod a saját belső hangodat. És ez a hang elvezet. Attól, ami nem épít. Lassan megváltozik a környezeted is. Akik tisztelnek, maradnak. Akik nem, maguktól eltávolodnak. Mert aki a zajban él, az nem bírja elviselni a te nyugalmadat. Ez a csend, ha jól gyakorlod, nem üresség. Ez védelem. Pajzsá válik, mert kizárja, ami nem méltó arra, hogy beléd hatoljon. Páncéllá válik, mert megerősít belülről, anélkül, hogy megkeményítene. Válasszá válik, mert többet mond, mint bármely hosszú magyarázat. Ez az a fajta csend, ami nem hallgat fel.
hanem közöl. Jelenlétet sugároz. Megmutatja. Már nem vagy elérhető bármilyen provokációnak. És talán a legérdekesebb az egészben, hogy a csend csak a kezdet. Mert utána jön valami még erősebb. A tér az ösztön és a tudatosság között. Az a szünet, ahol a nyugalmat választod a támadás helyett, az eltávolodást, a háború helyett, a békét, a bosszú helyett. Ez a csend előkészíti a belső teret valami mélyebb számára. Annak képességét, hogy megfigyelj anélkül, hogy elvesznél. Hogy érezz, anélkül, hogy beszennyezne. Hogy észlelj, anélkül, hogy magadra vennéd. És ebből születik meg az igazi érzelmi erő. Nem az, amelyik kiabál, hanem az, amelyik megtartja a nyugodt tekintetet, a pontos szót, a teljes szívet. Ebben tanulod meg a különbséget reakció és válasz között. Külső győzelem és belső győzelem között. És amikor ez megtörténik, a világ lehet, hogy továbbra is zajos lesz. De már nem hat rád ugyanúgy. Mert most már tudod, a megfelelő csend az első lépés minden valódi átalakulásban. Mert közvetlenül utána jön valami még mélyebb. Abba hagyod az ítélkezést. És elkezdesz figyelni. Néha az, ami még mindig visszatart, nem az, ami történt, hanem az, amit elkezdtél hinni magadról miatta. Fájt. Elutasítottak. Figyelmen kívül hagytak. Megjelölt valami, ami sebet hagyott. És észrevétlenül elkezdtél úgy látni magad, mint akit sosem választanak, mint aki sosem elég jó, mint aki mindig veszít. Carl Jung azt mondta, hogy az ember legnagyobb kihívása az, hogy megszabaduljon attól, aminek hiszi magát. És ezért van az, hogy sokan tovább szenvednek, még azután is, hogy a vihar már elvonult. Nem mert akarnák, hanem mert nem tudják, kik lennének a fájdalom nélkül. A fájdalom, ha nincs begyógyítva, identitássá válik. És az ember elkezd a sebein keresztül élni. De te nem az vagy, ami megsebezett. Te az vagy, aki átment rajta, és még mindig itt van. És ez sokkal többet mond, mint bármilyen múltbéli címke. Elengedni a fájdalmat, mint identitást, ez bátorság. Ez azt jelenti, már nem határoz meg, amit veled tettek, nem ragaszkodsz tovább a sebzett szerephez, elkezded látni magad egész emberként. Ez nem azt jelenti, hogy elfelejted, amit átéltél, hanem azt, hogy elveszed a múlt hatalmát a jelenet felett. Szeretnél elkezdeni? Gondolj valamire, ami még mindig fáj, és kérdezd meg magadtól, mit tanított nekem ez a fájdalom? Mihez ragaszkodom még mindig, amit már el kellett volna engednem? Ez az egyszerű kérdés teret nyit. Fényt hoz. És lassan meglátod. Az a seb, ami korábban meghatározott, már nem kell, hogy vezessen. Megtörtént. Fájt. Nyomot hagyott. De most már nem kell, hogy az életed térképe legyen. Tisztelheted, amit átéltél. Elismerheted a fájdalmat. Megölelheted azt, amit akkor éreztél, anélkül, hogy továbbra is ott ragadnál, ahol megsérültél. Mert felnőtté válni nem azt jelenti, hogy elfelejtesz, hanem azt, hogy úgy emlékszel, hogy már nem vérzel tőle. Azt jelenti, hogy visszanézel, anélkül, hogy elvesznél abban, amit látsz. Nem kell kitörölnöd a történetedet. Csak azt kell elengedned, hogy csak a fájdalmas rész határozzon meg. A seb egy fejezet volt, de te még mindig írod a könyvet. És mostantól választhatsz úgy élni, hogy nem az vezet, ami összetört, hanem az, ami újjáépített. És itt születik meg az újrakezdés szabadsága. A fájdalom nem mindig abban van, ami történt, hanem abban, amit elkezdtél hinni róla. A tény és a szenvedés között van egy tér, és ezt a teret úgy hívják értelmezés.
Ebben a térben építed fel a történetedet. És ez a történet dönti el, hogy megszabadulsz, vagy benn ragadsz. Az éber elme nem ragad le az első verziónál. Kérdezz, újra értelmez, átalakítja a sebet tanulássá. Carl Jung azt mondta, hogy amit nem akarsz szembenézni, az belülről irányít. És csak akkor, amikor tudatossá válik, amit érzel, tudsz valami mást választani. Nézd magadba őszintén. Valami félrement? Elutasítottak? Kritizáltak? Figyeld meg, milyen gondolatok jönnek utána. Az a gondolati lavina, ami azonnal rád zúdul. Nem vagyok elég jó. Engem mindig háttérbe szorítanak. Nekem semmi sem sikerül. Ezek nem igazságok. Ezek verziók. És a verziók újraírhatók. Kérdezd meg magadtól. Ez az egyetlen módja, hogy lássam, ami történt. Létezik egy másik értelmezés, kevésbé romboló és reálisabb. Ez az egyszerű gyakorlat visszaadja a ceruzát a kezedbe. Már nem élsz olyan történetben, amit a fájdalom írt. Most tudatosan írsz. Már nem vagy az áldozata a történetnek, hanem te vagy a szerzője az utadnak. Ez nem varázslat. Ez gyakorlás. Minden negatív gondolat felülvizsgálható. Minden mérgező érzés visszavezethető egy hiedelemhez, ami táplálja. Alakítsd ki azt a szokást, hogy felülvizsgálod, mit gondolsz magadról. Szeretnél egy gyakorlati eszközt? Kérdezd meg magadtól. Ha egy barátom élne át azt, amit én most, milyen történetet mesélnék neki, hogy enyhítsem a fájdalmát? Ez a kérdés mindent megváltoztat. Mert abban a pillanatban, ahogy ezt megkérdezed, kilépsz az önkritika kemény teréből, és belépsz egy együttérzőbb helyre, ahol van törődés, megértés és elfogadás. Nem látod már magad bűnösnek, gyengének vagy kevésnek, hanem olyan embernek, aki épp úton van. Valakinek, aki próbálkozik, tanul, és a lehető legjobbat hozza ki abból, amilyen van. Ezzel a kis gesztussal, ezzel az önmagad felé irányuló empátiával lecseréled a merevséget gyengétségre. És felfedezed. Lehetsz az a barát, akire épp most szükséged van. Mert sokszor, ami igazán fogva tart, nem maga a fájdalom, hanem az, ahogyan kezeled magad miatta. Amikor úgy nézel magadra, ahogyan egy barátra néznél, megtöröd az önszabotás körét. Megértést adsz magadnak, ahelyett, hogy hibáztatnád. Bátorságot adsz, ahelyett, hogy elítélnéd magad. És ebben a csendes gesztusban abba hagyod, hogy önmagad ellensége legyél. És elkezdesz önmagad mellett haladni. És ez egy belső forradalom kezdete. Észrevetted már, mennyire megszoktad a kellemetlent. Hogyan tanultál meg együtt élni a mindennapi apró irritációkkal, mintha az élet természetes részei lennének? A forgalom. A tiszteletlenség. Az, hogy senki sem hallgat meg. A légkör súlya, ami csendben felemészt. Mintha a fáradtság, a stressz és az érzelmi kimerültség egyszerűen a napi rutin része lenne. De az igazság egyszerű. Nem azért születtél, hogy állandó konfliktusban élj. Nem azért jöttél a világra, hogy mások káoszát cipeljed. A béke nem szerencse. A béke egy szín, amit te határozol meg. Az, amit többé nem vagy hajlandó elfogadni. Az erős elme tudja. Jól élni egy napi, csendes döntés. És a legerősebb ezek közül az, amikor elutasítasz mindent, ami összezavarja azt, amit belül próbálsz rendbe tenni. A béke szintjének emelése azt jelenti, eldönteni, hogy bizonyos viselkedések nem érdemelnek választ. Hogy bizonyos beszélgetések nem érik meg az energiádat. Hogy bizonyos helyek nem érdemlik meg a jelenlétedet.
Elkezded ugyanazzal az igényességgel óvni az elmédet, ahogyan a testedet is ápolod. Ez egy szűrő, egy érzelmi méregtelenítés. Ez érettség. A gyakorlatban próbálj ki valami egyszerűt. Írj egy listát azokról a dolgokról, amik elszívják a mentális energiádat. Emberek, helyzetek, visszatérő gondolatok. Most kérdezd meg magadtól, ezek tényleg megérdemlik, hogy helyet foglaljanak bennem? Ha a válasz nem, kezdj el eltávolodni. Nincs szükség drámára, nincs szükség magyarázatra. Cseréld le a reaktivitást irányításra. Cseréld le a kitettséget védelemre. Cseréld le a zajt jelenlétre. A szintemelés csendes tett. Egy belső megállapodás. Tudni, hogy mit érdemelsz, és nem elfogadni kevesebbet. Idővel a béke már nem kivétel lesz, hanem az új normád. És minden, ami ettől eltér, egyre inkább elfogadhatatlanná válik. Most, hogy eljutottál idáig, lélegezz mélyet, és vedd észre. Valami már megváltozott benned. Még ha csendben is. Még ha alig észrevehetően. Valami elmozdult. Lehet, hogy nem tudod szavakba önteni. De érzed. Érzed, hogy valami új tér nyílt benned. Nyugodtabb, határozottabb, sajátabb. Mert nem csak szavakat hallgatsz. Választásokat ismersz fel. Olyan választásokat, amik eddig távolinak tűntek. De most értelmet nyernek. Választások, amik egy újfajta élethez hívnak. Tisztábban, könnyedebben, őszintébben. Ez már nem csak megértésről szól. Ez arról szól, hogy megengeded magadnak. Megengeded, hogy elengedd, ami nehéz. Hogy ránézz arra, ami fáj. És hogy tudatosabban válaszd meg, ami épít. Mert te nem csak ezen a tartalmon haladsz át, hanem saját magadon. Talán olyan részeidhez érsz el, amikhez eddig nem volt hozzáférésed. És ez a változás, bármilyen aprónak tűnjön is, már elültetett benned valamit. Valamit, ami ha rendszeresen kap figyelmet és jelenlétet, képes teljesen átalakítani az utadat. És mostantól már tudod, mit kell gondoznod és mit kell elengedned. Ez az utazás több volt, mint egyszerű elmélkedés. Ez egy találkozás volt. Közted és a benned élő tiszta, könnyed és jelenlévő élet között. Nem csak szavakon haladtál. Saját magadon mentél keresztül. Régi félelmeken. Kiváltó pontokon, amik már régóta irányítottak. Fájdalmakon, amik csendet kértek. És te végre figyeltél rájuk tisztán. Idáig eljutni nem kevés. Ez annak a jele, hogy nem akarsz többé automatikusan élni. Ez a bizonyítéka annak, hogy többet keresel, mint egyszerű túlélést. Te uralmat akarsz, békét, jelenlétet. Olyan életet, ahol nem kell önmagadtól menekülnöd. És ez már önmagában is egy másik szintre emel. Carl Jung azt mondta, hogy nincs nagyobb bátorság, mint amikor valaki szembenéz saját magával. Minták felülírása. És az igazság visszahozása önmagához. Az erős elme nem egy nap alatt épül fel, hanem döntésekből, gyakorlásból, elesésekből és csendes újrakezdésekből. A lényeg nem az, hogy mindig jól csináld, hanem hogy emlékezz, ki akarsz lenni. És válaszd ezt újra minden alkalommal, amikor megbillensz. Mostantól nem kell többé ösztönösen reagálnod. Mostantól választhatsz, hogy tudatosan felelsz. Figyelemmel, szándékkal, békével. És még ha a világ zajos is marad, benned a béke tere már megnyílt.
Térj vissza oda, amikor csak kell. Ahhoz a térhez, amit csendben nyitottál meg. Ahhoz a tisztasághoz, ami lassan kezdett kibontakozni benned. Ahhoz a belső egyensúlyponthoz, amit most már tudod, hol találsz meg. Mert az ott van. Benned. Mindig is ott volt. Csak elég csend kellett, hogy végre meghald. És emlékezz, a legnagyobb erőd nem az, hogy minden nap győzöl. Nem az, hogy mindig jól vagy. Nem az, hogy sosem hibázol. A legnagyobb erőd az, hogy egész maradsz, még akkor is, amikor minden más darabokra akarsz szedni. Az erőd az, hogy elesel, és tudatosabban térsz vissza. Hogy fáj, de nem hagyod, hogy ez határozzon meg. Hogy érzel, és mégis tovább mész. Nem vagy egyedül. Akkor sem, amikor minden sötétnek tűnik. Akkor sem, amikor senki nem érti, mit cipelsz. Mozgásban vagy. És ez már önmagában is nagy dolog. Mert a legtöbben inkább ott maradnak, ahol vannak. És úgy tesznek, mintha minden rendben lenne. Miközben te úgy döntöttél, hogy befelé nézel, és más irányba indulsz. Te nem a könnyebb utat kerested. Te az értelmet kerested. És már csak ezért is. Megtettél egy olyan lépést, amit sokan nem mernek megtenni. Tarts ki, mert amit mostantól Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, oszd meg másokkal, iratkozz és kövess be. Ingyen van, nem fáj.